Úgyhogy Judynak egy picit most még várnia kell. Jeff's office. Control room, storage, and flea market crammed into one. Seems a happy fam. That your daughter? Sachi. Oh, we miss her. Her studies took her abroad. Huh, where to? Europe. An excellent school. She'll get a good education. I know it's an ocean away, but with Jeff running for mayor, it's just safer this way. Választási plakátok. We're paying the staffers and for the campaign out of pocket. And we keep all the campaign stuff here. It's cheaper that way. Olcsókaja. You and Jeff must be putting in serious overtime. Elections. You don't even have time to think about food, so you just order whatever's quickest. But yes, it's true, Jeff hasn't eaten anything else recently. Madár írtásról szóló törvény. Az jó. This is Jeff's personal machine. I doubt you'll find anything on it relating to the break-in. Azt majd én eldöntöm, jó? Új választási reklám. Tudod mit, Lea? Utálom ezt a reklámot, de tényleg egy fegyver? Meg a jogszabályokat lövünk le, ennél nem lehet szájbarágósabb? Mi történt azzal, hogy méltóságteljes kampányt folytatunk, hogy megadom a szavazóimnak a tiszteletet, amit megérdemelnek? Jeff, a legmélyebb tisztelettel nem akarom megsérteni a szavazókat sem, de ez a reklám egy Watson, kurva, és egy fegyverek és a lovak között fog lemenni. A reklámjaidnak azon a nyelven kell kommunikálni a szavazókkal, amit meg is értenek. Mr. Peralez, a felesége tájékoztatta az alkalmazottaimat, hogy egy zsoldos kíván felfogadni, hogy kivizsgálja a Ryan polgármester váratlan halálát. Megértem az aggályait, de biztosíthatom, hogy jobb, ha rendőrségre hagyja az ügyet. Ha fenntartásai vannak a rendőrség integritásával kapcsolatban, akkor engedje meg, hogy az embereim nézzenek utána. A csapatom nevében is garantálom a teljes diszkréciót. Jeff, meg tudod nekem magyarázni, miért van a Lea még mindig itt? Azt hiszem elbocsátottuk. Változott valami? Valami Erik. Elvesztettem a fonalat, miről beszélsz? Hát csak itt van, mintha mi sem történt volna. Ma küldött egy új hirdetést, amit úgy tűnik te hagytál jóvá. Megőrültem, vagy mi van? Erik, mi a francról beszélsz? Ki mondta, hogy rúg ki, mert egészen biztosan nem én voltam. Ha van valami kifogásod ellen, akkor mondd. Ami engem illet, Lea marad. Nem mintha bárhová is ment volna eleve. Szedd össze magad, Erik. Jefferson Peralez. Polgármester reklám. Ez gáz, hogy nincsen hangja? Jó, nem tudom, biztos lenne hangja, de valamiért most nincs. Ajtó. Jó, mehetünk tovább. This is where Jeff saw our intruder. And fired at him here. Right after walking out of the bedroom. At least that's how he remembers it. Bloodstains. Not quite scrubbed clean. Where's the blood from? It yours? I'm 100% sure it's not ours. Maybe the intruders? Probably. NH40H oldat 30%-os. Legutóbb 24 órán belül volt használat. Tisztítószerek nyomai észlelhetőek. Golyó ütötte lyukak. Bullet holes. Cocked up. Someone tried to patch up the bullet holes. Assuming neither of you had anything to do with this. No, of course not. Hát ezek szerint megtörtént az eset. Jó. Kövesd a vérnyomokat. Arra mennek a vérnyomok. Erre mi van? Tető.
Vagy valami hasonló. Igen. Itt is vérnyom van. Itt is vér. Broken? It was fine a couple days ago. We rarely use it, though. Megjavíttad a kijelzőt. Kézrátétellel. What was that? No fucking clue. Felt kinda good, but weird. Like tripping on acid. That happened to the screen a lot. Or to any of the others. I don't understand. What just happened a second ago? Didn't see it? No? What? Never mind. Ez most vagy tényleg vak, vagy kurvára hazudik. Kicsit kezd gyanúsá válni nekem ez a nő. Szkennelt, hogy megtud, merre vezetnek a vérnyomok. Vizsgáld át a lakást. Azon vagyok. Johnny itt el lenne. De ne csesszél, hogy erővel kell ezt kinyitnom. Why is this door concealed? Where? There's no door here. Ne szopassál, jó? Scanner's showing something different. Wait. You mean here? Ott. Right here. It's closed. Previous owners, left over, maybe? No. Open it. Somehow, please. De hogy nyissam ki? Ha? Maybe it's worth checking their office downstairs. Találd meg a rejtett szobát, kutasd át a biztonsági szobát, hogy hogyan nyithatod ki a rejtett ajtót. Vagy húzzam fel az erőmet. Nem akarom az erőmet annyira felhúzni. Kutasd át a biztonsági szobát. Hol van a biztonsági szoba? Meg szerint ide lent. This was my den before the campaign. Ja, majd mindjárt elmondod. He? Na mindegy. Akkor egy CC héta. Place to focus, relax. Doesn't look it anymore. Security had to set up somewhere. One of the many small sacrifices I've had to make. This was the first, but it won't be the last. Jó, helyi hálózat. Ajtó zárva. Ajtó nyitva. Rossz gomb. Már egy picit. Figyelőrendszer. Hát 9 csatlakoztatott eszköz, az annyira nem érdekes. Van 5 törölt fájl. Mi a franc? Karbantartási intézkedések. Minden csapatnak közeledik az ütemezett karbantartási időszak, tudjátok, mi a teendő. Csak a feltétlenül szükséges ügynökök maradnak a helyszínen, addig a biztonsági rendszert lekapcsoljuk és megtisztítjuk. Mi a fasz? Üzenetek. Üdv a fedélzeten. Úristen. Jó, ezt nem olvasom el. Igen. It looks like SSI's employees knew about the break-in. Rachel. Hey, it's Rachel. The, Passion Project, BD. Oh yeah. What's up? We've got a crisis on our hands. Could really use your help. Stevenson's had a breakdown, nothing any shrink can do about it. Can you come here to the studio just to talk to him?
Most várj egy picit, mert... Ja, majd mindjárt. Fine, sure, on my way. She said she'll come. Thanks, V. Nincs mit. Na szóval, nem adhatok távoli hozzáférést a Zero szektorhoz, de a főszoba hozzáférési kódja 6709. Erről a terminálról távoli hozzáférést adhatsz a Zero szektorhoz. Tájékoztatom a vezetőséget a helyzetről, és egy fekete fokozatú mentő alakulat már úton van. Fontos, baleset. Sürgős helyzet a fő helyszínen, viselkedési anomáliákat tapasztaltok a karbantartási munkátok során, és az alfa célpont megsebesített egy kék ügynököt. Az alfa biztonságban van, de a kék 66 M állapota kritikus. Sürgősségi hozzáférést kérek a Zero szektorhoz, hogy elsősegélyt tudjak nyújtani. 6703. Ez meg csak az internet. 6703. Haha, nyitva van. Nagyon jó. Jesus Christ. Think we're safe putting your security at the top of our list of suspects? Enyhén. Violated our privacy. Sons of bitches. Under my Use own meds. roof. Wonder how long they've been keeping this from you. Too long. Talking to This yourself ends again? now. I'm not letting any more of those More. freaks set Ever foot. since this terrorist Ugh, started head. stalking me. Something wrong? Don't worry about me. Do what you have to do. Most egyszer egy 800 millió helyre kell figyelni, érted? De most mi van veled? Neked meg fáj a fejed. Ja, mondjuk persze meg kampány van, de... Aha. Ez ezért csapott meg ezek szerint. Aha. Rossz gomb. Szerintem már ezt is olvastuk, nem? Epikus tárgy összetevő az jó, hogy van. Ja, legendás, jó. Azt akartam igen megnézni, hogy mindenem legendás-e, de igen, minden legendás Joy-nak a szettjéből. Jó, akkor ennyi. Na, miért nem tudok előre haladni? Köszönöm. Első segélydoboz, igen. Tehát sikerült meglőnie, és sikerült magát ellátnia. És ez meg kivisz engem ide a tetőtérre. Odd. Tech's practically prehistoric, but doesn't look older than a day. Saw something like this back in the war. Transmitters. Militech was using them. Short-range UHF. Signal only travels line of sight, but it can't be intercepted. Line of sight. Let's look around. See if we can't spot where our receiver's camping out. Tehát csak egyenes vonalba? Got a vision on our receiver. Black van parked next to it. Gotta be our winner. The hell is this all for, though? Fuck if I know, but my gut tells me we should see what this bad boy's hooked up to. See these cables? Meló frissítve. Látom a kábeleket? Nem a kábeleket látom, csak látom igen, hogy mi merre hány méter a dolog. Meg jó, hogy ide feljöttünk, nem? Cables lead here. Gotta be another way inside. Sharp eye, Johnny. Vagy. De ezek szerint föntről is lejuthattam volna ide. Csak kérdés, akkor hogy jutok oda föl a tetőre? Milyen más útvonalon keresztül? Na mindegy. Te jól vagy? Nem, te jól vagy, oké. Na, hon van Vasquez?
Szóval ezek szerint... egy ilyen biztonsági céges lőtt le. Várja már. Pillanat. Rossz küldetésen vagyunk. Várja. Ez az a passió. Ez átállította magát a passióra. Ez kell nekem. Vizsgáld át a lakást. Szkenneld le a külön számítógépet. Várja már. Majdnem kimentem innen. Mondom, Vasquez. Most esett le, hogy férjét az Jeffersonnak hívják. Majdnem kimentem. Szkenneld le a különös számítógépet. Igen. Nem tudom, hogy itt voltunk-e. Most már sem tudom igen, hogy merre vagyunk, hány méterrel, merre vagyunk arccal. Militekkes fegyó. Utána a lakásba el lehet veszni. Na jó, meg vagyunk. Azt mondja, hogy szkenneljem le a számítógépet. Most hogyan van? Miként van? Melyik számítógépet szkenneljem be? Olyan, hogy ezt? Weird hardware. What's it for? Connected to the wall-mounted screens. Wonder where else these cables run. Azt már tudom, hogy fölfelé. Transmitter's within reach of our mystery van. Wonder if Elizabeth has ever seen the car. Akkor most kell Elizabettel beszélni, igen. Ez sokkal nagyobb ügy, mint ahogy gondoltuk. This is way bigger than we thought. Jeff's entire campaign could be threatened. Let me worry about the race. Just tell me what you managed to find. Találtam egy furcsa jelölőt a There's a tetőn. transmitter on the roof. Seems to be conveying a signal to a van out front. Know who it might be? We never set up any transmitter, and I don't know a thing about any van, but my guess is it's SSI's. Nem látok más Don't really see lehetőséget. any other possibility. But we still don't know who they work for. So what do we do with the transmitter? Nothing just yet. Let me check the van first. I'll wait here. Just don't tell Jeff anything for now, okay? Sure, whatever. I'll call him once I know something more substantial. That's fine. Just remember it's the busiest time for Jeff right now. You can always come and talk to me. Fine, I'll keep that in mind. Mondjuk Jeff nekem azt mondta, hogy ha bármit megtudok, akkor őt hívjam. Jó, hagyjuk el a lakást akkor, most már tényleg. Így. Most már tényleg leléphetünk. Keresd meg a lehallgató kocsit. De hogyha fejvan most Jeffet, akkor mi van? Egyáltalán engedi a játék, hogy ilyenkor felhívjam. Vajon? Mindjárt kipróbáljuk. Egyáltalán megvan a telefonszáma. Elvileg meg kéne, hogy legyen, mert múltkor felhívtam. Vagy múltkor? Az előbb hívtam. Jefferson. How about we take the wheels, V? That van could give us the slip any second. Jó. Azon vagyok, azon leszek. Na, srácok, lányok, hölgyek, urak, itt egy kicsi mentés és egy pici szünet, mindjárt visszatérek. Srácok, lányok, hölgyek, urak, itt vagyunk. Itt vagyok. Folytathatjuk szépen tovább itten a nyomozásokat. Nem ezzel akarok menni. Hát, nem, én nem ezzel akarok menni. Hanem ezzel. Állj meg. Mert ezzel szerintem utol tudom érni őket, hogyha esetlegesen el akarnának szökni. Keresd meg a lehallgató kocsit, ami 300 méterre van.
Csak 100 méterre van. Megpróbáltam azért úgy beállni, hogyha esetlegesen futni kell, akkor legyen hova futni, mivel futni. Jam-packed with hardware. My optics don't see any manufacturer info or detect any mods. They don't mass-produce trucks like those. What are they doing? What are they hiding? Earjacking. Huh. Could be the security firm or government. Media scouting for dirt on the paralysis? Whoever it is, our intruder could be in there. Think it's time I went and said hello. Nem tudom, hogy most valahol volt-e Johnny. De lehet, hogy most az volt a probléma, hogy... We are about to find out. Kövesd lehallgatok Gonna kocsit. lose him if you don't pick up the pace. Jó, baszki, de... Don't lose him, V. Oh, now you're interested. We could expose a corpo conspiracy here, V. I'm telling you. They could be corpo's spies or who the fuck knows what. Hát ez kurva jó, bazd meg. Jó. Merre mentek? Arra mentek. Hív fel Elizabetet. Jó. Visszatöltjük, jó? Ezt visszatöltjük, mert most ez el lett így baszva. Nem tudtam kimenni. Vagy nem tudom, most itt így fel kellett volna törnöm egy autót, és akkor azzal követni őket? Vagy így nem tudom, mit várt el így most itt a rendszer? Nem tudtam kimenni ott azon a kapun. De kérdés, hogy hol mentett utoljára a játék? Ha ott, hogy elindult az autó, akkor sajnos fel kell törnöm itt egy autót, és akkor úgy tudunk utánuk menni. Máshogy nem nagyon. Ó, hogy az a mocskos... Most... Jó. Akkor töltünk, visszatöltünk. Egy korábbi mentett állást. Na, engedj el. Not your ordinary van. We are about to find out. El az Don't útból. lose him, V. Oh, now you're interested. We could expose a corpo conspiracy here, V. I'm telling you. They could be corpo's spies or who the fuck knows what. Jó van, Johnny. 100 méter. Hát jó, szépen lassan azért csökken a távolság, oké. Én mondjuk arra is kíváncsi lennék, igen, tehát hogy mi történt volna akkor, igen, hogyha nem tudom őket követni, és föl kéne hívnom már Elizabetet. Akkor mit mondok neki, hogy bocsi, de elvesztettem őket? Jó, ennél a szarkocsinál hagyjuk a kéziféket, jó? Mert inkább csak kipördül. Kár, hogy nem az Look at politicians and see a curated display, but behind the scenes it's all-out war. Citizens don't choose their Most ez mi a szar? Then who? Gonna lose the key players, string pullers. They spy on all the paralyses, look for weak spots, blackmail, rig elections. They're taking us into Northside. It's Cannon well, Johnny.
Honnan jött elő ez a... Ez a gyalogos? Azt hiszem megjöttünk. Menthetünk egyet. Mehet a betörés protokoll. Így. Verőlegény. Kamera kikapcs. Nem tudom, mennyi életerőtök van, de csá. Még egy csá. Eddig jó haladunk, ezért mentek egyet, kettőt. Te hogy vettél engem észre? Na mehet a fertőzés akkor körbe. Na. Tedd magadat te ott a karékra. De hogy most töltöttem újra. Mármint életerőt. És nem ért semmit. Nem baj, megoldjuk. Valahogy csak megoldjuk. Csak sikerül bejutni. Túl sok a kamera, túl sok az emberke. És így fogta magát, kilépett, azt észrevett. Csináljuk egy betörés protokollt. 1C55-tel. Legalább az összes kamera kapcsolódjon ki. Mentés. Jó, az. Takarékra lett rakva. De ez ma megint észrevesz itt. Az anyádnak a... Hoppá, nem ezt akartam, bocsi. Adok én neked itt köcsögösködni. Jó, meg akkor kapsz egy nem túlterhelést akarok, az emberünket akarom elintézni. Én pedig ő intézel engem. Pont ezt akartam mondani. Bérbénázok. Bérbénázok ennyire. De most figyelem, elterelést nyomtam el, nem a pingelést? Nem tudom. Mert hiába nyomtam el ugye a pingelést, még mindig azt írta, hogy a pingelést tudom alkalmazni, pedig hogyha el van nyomva, akkor utána már le van tiltva. Nem tudom. Hát megint el tudom nyomni a pingelést. Nem fertőzést akartam.
Talán ezek összeborulnak. Ja, innen is jöhetnék. Amúgy. Na. Akkor még ezek kerestgélnek engem. Addig egy kicsit betörök a rendszerbe. Mondjuk így. Kapsz egy rövid záratot, csá. Hamutartó. És észrevesz, nézd meg. Pedig kikapcsoltalak. Kurvára kikapcsoltalak. De mindegy. Jó, nem találtak meg. Úgy tűnik. Bassza meg. Csá. Akkor ezt is kikapcsoljuk. És nézd meg, mert felmegy az optika zavaró, ezért nem tudok ráhekkelni egyből. Néha az optika zavaró az kurvára előnytelen. Ebből a szempontból. De elvileg akkor elintéztünk mindenkit. Elvileg. Aha. A fény. Oké. Ó, itt van egy kis pénz, úgyhogy mindjárt. Na nézzük. ...55 BD 7 a... 7 a 1C. Ezt nem lehet kinyitni. Jó, egy kamera. Még egy kamera. Hoppáré, ezt kikapcsoltuk gépészettel. Jó, ezt is kikapcsoljuk. Hogy. Meg hol van még kamera? Ott fönt. Jó, azt akkor nem kapcsolom ki. Azt nem érem el. Jó, fura. Na szóval mi van ezzel a furgonna? Mit kell? Kapcsolódjak rá. Á, szóval itt. Pierced it, we're in. Couldn't ask the NCPD for better records than this. Pictures, medical records. Vulnerability to neuroplasticity. It's some kind of database. Brain scans, the paralysis biological casts, neuroplasticity. Fuck. What about that? The blue shit. Fresh neural links. They're not spying on them, Johnny. They're fucking with their heads. No, You igen. say someone's literally controlling our upstanding politicians' minds? Red blots are memory residue in the hippocampus region. See how they're bleeding into the blue? So what are we looking at? They're planting new memories in their heads, modifying their personalities. This is big shit, Johnny. Fuck me.
Got other guinea pigs besides the paralysis, too. Quick, download the data. Whoever comes looking for it, that's your suspect. Shit! They're wiping the data. We've been made. Now they know someone's been in their database. Wonder if they also know who. Jó, hát akkor telefonálunk egyet. Valami nyugisabb helyen. Hülye kamera. Hogy? Na közben telefonálunk, igen. Elizabeth! V, do you have any news? Manipulálnak. You're gonna wanna sit down for this. It's way bigger than we thought. What is? You're being brainwashed. Literally. They've scanned your minds and now using some kind of conditioning to... Wait, not on the holo. Right. I'll come by. No. You and we need to speak alone. I know a little ramen place in Japantown. Sending you the coordinates. Right. See you there. 1,4 kilométerre van. Hát akkor gyors utazás lesz ebből. Túlmentem. Na mindegy. 4600-at kerestünk? Az igen. Akkor menjünk oda. Na, kíváncsi vagyok, hogy akkor most itt mi van? Hogyan vagyunk? Miként vagyunk? Mi lesz ebből a történetből? Mi lesz ennek így a vége? Igen, érdekes, hogy manipulálják. De mit manipulálnak? Tehát új emlékeket tesznek bele, a réget meg kitörlik? Majdnem sikerült itt átjutni. Hello. Will you sit? Leülök, Please? persze. Thank you for coming. Miért itt Why are we találkozunk? meeting here and not at your pad? Jó, nyilván én tudom, hogy miért nem, de hát akkor is. Because I have something to confess. In private. Not in front of Jeff. Okay. Confess away. I'm sorry. My nerves are shot. I can't gather my thoughts. Történt valami utoljára? Wasn't that long ago we last met. Something happened since then? No, I mean, something did happen, though not recently. It's a long story. I don't quite know how to tell you. Where to even start? Nem sietünk, ráérünk. Relax. No need to rush. A while ago, I started noticing some changes in Jeff's behavior. His personality, he seemed to be changing right in front of me. Becoming someone else. Ilyet már láttam. He stopped reading, forgot the title of his favorite movie. Even his musical taste changed overnight. Lizi-vizinél is valami hasonló van. Once, I said we should visit his brother's grave, and he told me that he'd been an only child. That's when I started thinking something bad was happening. Something insidious. And not just with Jeff. És mit észleltél Notice magadon? any changes in yourself? After some time, on several occasions, my friends pointed out that I was acting strangely. Oh, that must have been hard. It was. You know, it's at times like those you start to question reality. Jó, és akkor mi a So the whole következtetés? time you knew what I could end up finding.
I don't know who, how, or why, but they're changing us. That concealed room in our apartment, What about it? I'm sure I'd seen it before, but must have somehow forgotten. I find that terrifying. Beszéltél a férjeddel? Mentioned any of this to Jeff? I tried. I did. But he's blinded to everything. He just laughed, said I was imagining things. He once brought up a vacation that we never went on. Swear to God. He went on about it in such detail, I almost started believing him. Could be just you who forgot. Maybe they just wiped the trip from your memory. Hell, I don't know anymore. Don't you get that? Jó, és Haven't van told még me ezen the kívül whole valami? story yet, have you? I saw a stranger in our apartment one night tinkering with the monitors. But I was in such a state by then that I didn't know if I could trust my own eyes. So, you didn't do anything? I don't remember what happened. I talked to security the next morning. Semmi bele semmi. Let me guess. Cams didn't pick anything up. The guy just shrugged and said I must have dreamt it. He showed me the recording, of course. I felt like a lunatic. And then, the next day, I got a call. Who was it? Them. Whoever they are. There was a garbled voice on the other end. He never introduced himself. Megfenyegettek? They threaten you? Try to blackmail you? They said I was walking on thin ice. That if we kept stirring up trouble, Jeff could have an accident. Then they wiped any record of our conversation. It was as if it had never happened. So I'm begging you, V. Jefferson can't find out about any of this. Ever. His life depends on it. És végighazudtál nekem You akkor knew ezek who szerint. sent the intruder, but just strung me along anyway, Liz? I didn't have a choice. I didn't know what to do. Wanted everything to just go on and flow on, cause it was convenient. Convenient? I got the perfect life. Prominent husband. You don't lack for a thing. You think I'm having fun? You have no idea what it's like, living like this. És mi van, hogyha csak azt mondod, amit most programoztak What beléd? if you're just saying what they programmed you to say? Just reading off a script based on thoughts planted in your head. All I know is, I love my husband, and I want him to be safe, and happy. Or that's what they want you to know. You know what Jeff will do if you tell him? I know my husband. He'll start looking on his own. He can't find out about this. It'd destroy him. És maga szerint Jeff belefogna egy olyan harcba, amit nem nyerhet meg? Vagy tényleg hazugságban akar élni? V? Are you still with me? Ja, itt vagyok. De talán ez a... hát... ez az első. Damn it, Elizabeth, you gonna ignore this? Somebody poking around in your heads. What choice do I have? To get myself killed? Or see my husband dragged away from me? Asking me to lie to my employer? I'm going to tell Jeff that SSI was spying for his rival, Holt. You just need to confirm what I say. És mi van, hogyha azt mondom, hogy And nem? if I'm not on board? You have a choice. Just remember, any consequences will not be yours to deal with. Truly prepared to fire SSI? After the threats? It'd be brave, but risky as all get out. What they're doing to us is one thing, but when you found that concealed room, I can't accept strangers spying on us while we sleep. Not under my own roof. What difference does it make where? I'll take full responsibility for anything SSI goes on to do. I'm just asking you not to get Jefferson involved. I'll add a meeting in Reconciliation Park to Jeff's schedule. He'll be waiting. Since I can't know if I'll remember this conversation tomorrow, I'm counting on you not to forget what I asked of you. I won't. But that's all I can promise.
Goodbye, V. Hát ez kemény. De ez is baromi jó Whole történet. thing's fucked up, huh? Wouldn't want to be in her pants. Speaking of, overlapping memories, changing personalities. Remind you of anything? But hey, at least we know what we're up against. Nem az ő esetük és a miénk, nem. Tehát igen, az ő esetük egy kicsit más, mint a miénk. No, this is different. Saw yourself. They're purposely modifying their minds' individual thoughts. Mm-hmm. Paralysis make a damn nice next-gen puppet. Even in my day there were whispers about this kind of stuff. Cognitive pattern fluctuators, remote neural re-networking. In layman's terms, gaslighting. The beauty is that everything's fair game. Subliminal TV signals, high-density emitters in your electric toothbrush. You name it. És te mit tettél volna? Vagy mit csinálnál? What would you do? Some real rat bastards behind this. Someone's gotta take them down. Even by risking the paralysis' lives? Fuck knows what kind of shit a mayor controlled by puppet masters could pull. But yeah, you could end up putting their lives at risk. Or not. Tough choice, V. Ez Johnny. Ja, kemény. Kemény ez a sztori. Kemény ez a történet. De én szerintem... nem tudom. El kell mondanunk. Szerintem el kell mondanunk Jeffersonnak. Meg kell próbálni, igen. Tehát most előfordul igen az, hogy most elmondom neki, és lehet, hogy 24 órával később már kitörlik az elméjéből, de akkor is meg kell próbálni, hogy mi van akkor, igen, hogyha most ezt elmondom neki, hogy ő hogyan látja, miként látja. Mert lehet igen, hogy ő meg tudja állítani ezt az egész folyamatot. Ki tudja. Lehet, hogy ő tud valamit, amit a felesége nem. Ne veszítsd el a fejed. Mi az, hogy ne veszítsd el a fejed? Az micsoda? Ez a küldetés. Fedez fel a forgalmi zavar okát. Delamain cucc már megint. De most így honnan jött ez a küldetés? Túl sok itt az ember, vagy mi? Nem látok én semmilyen forgalmi zavart. Na mindegy. Érdekes igen ez a sztori, de igen, én most úgy vagyok vele, hogy szerintem el kell mondanunk Jeffersonnak. Hogy mi a helyzet. Nincs hangja a cipőnknek. Yeah? It doesn't matter what you tell him. It doesn't matter what you think of doing or do. You can't change anything. What? We know who you are. We know what you are. We know what you want. You are playing with fire. Don't dare cross the line. Fuck. Blablabla. Na ezért meg főleg elmondom. Kurva szátokat. Engem ti ne izéljetek. Hello, V. Hello. Hé, a következő verseny ott lesz, jó, oké. Ott lesz, ahol lennie kell. Üljünk Need le. to talk. Yes, I know. Elizabeth filled me in. Sounds like I was right to hire a professional. Elizabeth, what did she tell you, exactly? Didn't get specific. Just that SSI was spying for that son of a bitch Holt. Guess you got more, though. Nem Holt, az agymosásnak vetik alá magukat. SSI wasn't working for Holt. You're in deeper shit than you think. Meaning? Fejükbe vannak, betörnek az They're in your agyukba. heads, Jefferson. Yours and Elizabeth's. This some kind of chuckle-worthy metaphor? Bárcsak az lenne. Strange dreams, partial recall, jumbled memories. It's not just stress and long hours.
I don't know what you're trying to tell me, but I don't think I like where this is heading. Wake up! Your brain's a mess. Messier than the discount section of a beady smut hut. I'm not paying you to make up riddles for me, so get to the point. SSI's on the take of some unknown group that's out to control your lives. Tud valamit a rejtett szobáról a Know lakásban? there's a concealed room in your pad? Out with it. They've got tech in there you wouldn't believe. These people know everything about you and your wife, watching your every move. Nem hisz nekem. Valaki távolról kondicionálja maguk, ne idegen, Somebody's valaki irányít. programming you and your wife. Sounds like something out of the movies. Nem Saw hiszem. your brain scans. They're tweaking your neural connections. This ain't no movie, Jeff. Been at it for a while with you and Liz. Editing your memories, your tastes, your views and beliefs even. How could I not have known about this? Your memories? Can't even trust those anymore. If that's true, I'll never know what's real in my life and what's a lie, fabricated. Wait, the intruder. I have to find him. Sosem fogod Trust valószínű. You never will. First I'll find him, then I'll find whoever's behind this. Pull the curtain back on these motherfuckers and show them what's what. Én is megpróbálhatnék szembeszállni velük, nem? Worst thing anyone can do to a person is strip them of their sense of self. I'd fight back too. Igen, talán ez a They mondat, made ez me a jó winner. volt. And they're gonna regret that. For now, I'll let them think they're pulling the strings. Good luck. My God. I have to tell Liz! Tehetek, amúgy Elizabeth mindent Your tud. wife knows everything. Liz? How? Figured it out at some point? Elizabeth? No. She would have said something. Próbálta megvédeni magát. She feared for your life. Your daughter's life. Who could blame her? No. Well, she's never kept anything from me. And she doesn't scare easily, believe me. Got an anonymous holo telling her to keep her mouth shut. So she did what the perfect candidate's wife would do. Protected her family. I won't let them get away with this. Akar még valamit Is there tőlem? anything else I can do? You've done enough already, V. All that's left to do is wait. És mi a terv? So what now? Still want to be mayor? Well, I'm not about to give up. I didn't run just to... I'll wait for my window, an opportunity, then make my move. Isn't that exactly what they want? Well, I'll give more than they bargained for. The same with your Eddies. Take care, V. Good luck. And good night. So, thoughts? Somehow I doubt it's people who are behind this. So aliens? Very funny. You're too young to remember this, but not so long ago, people talked about rogue AIs prowling cyberspace. So, not aliens. Doesn't matter who. What matters is that guy decided to take up the gauntlet. My man. Nekem is. Jó. Talán kaptunk egy pár izét. Lovettát. És mindjárt szintet is lépünk majd. Na. Oké. Ez a meló is megvolt. Na, hogyha már itt van a halálos iram. Olvasd Claire üzenetét. Mondják, szóval, olvasd Claire üzenetét. Claire. Verseny Bedlencen. Hé, a következő verseny Bedlencen lesz, a nomádok a hazai pályán nem szaroznak, szóval csúcsvonalban kell lenned ott, mármint tényleg. Találkozunk a Brooklyn Street végén, az új gátán.
Hívj, mint a múltkor. Ahogy mondtam, találkozunk a Brooklyn City-en. Ahogy mondtam, nincs mit. Jó, találkozunk ott. Igen, tehát mi van akkor igen, hogyha fedez fel a forgalmi zavart? Jó, majd azt is. Nincs egy normális gyorsút a szópont? Miért akarsz engem elvinni a világ végére? Ez tiszta hülye ez a játék. Jó, halálos iram. Menj el a versenyre. Azon vagyok. 3,8 km. Na, tehát igen, hogy mi van akkor, hogyha igen, nem is élő személy az ellenfél. Mi van akkor, hogyha tényleg hogy ilyen robotikus akármicsoda? Az ellen hogy veszed fel a versenyt? Ez a nagy tömeg itt. Jó, majd a Delamain majd fölhívjuk, majd az is majd sorra kerül. Egyszer biztosan. Hoppá! Oké. Sikerült a nagy tömeget itt átugrani. Jó. Ezzel meg vagyunk. Célállomás. Ott. Akkor jövünk ide. Jó. Kéne egy jármű. Tejjel és cukorra. Így. És akkor ezen kívül még van egy verseny, ugye? Vagy nem? Vagy nem, van a 3 verseny, igen, és akkor lesz még a 4. döntő, gondolom én. De legalábbis így értelmeztem múltkor. De úgy érzem, hogy Jeffersonéknek a története az még folytatódni fog. Tehát nem ússzuk meg. Tehát szerintem ezt a mesterséges intelligenciát azért még felbasztam. Delamain. Come here. Del? Virus in my core. Damaged. Please. Please. Jó, majd mindjárt várj egy picit, jó? Csak előtte ezt hadd csináljam meg, jó? Hey, Claire. Next race. You ready? It'll be a tough one. Off-road, lots of lead flying. We'll take Beast. I want to try her out in the field. Nova. FYI, I'm Jó, amúgy is igen, azt akartam mondani, hogy Perfect. Join you in a sec. te kocsiddal Sounds menjünk. good. See ya. Ülj le a padra. És várj. Szegény Delamain. Még azzal is még van valami probléma. Valamivel később. Hát, mindjárt délután 4 óra. Hey, V. Good to see you again. Got another race to run, huh? Second of 4, I hope. Ready to go off-road? Nem látok rajongókat. Not a fan-friendly event, is it? What a bake in this sun. Speed, carnage, a crunching metal symphony. Yeah, dull stuff. Na, Think this one will be tough? Badlands, so no fucking around. Anything goes in this race. So you'll have your hands full. You too. One mistake and we'll be a 4-ton tumbleweed. I can do this. Okay, I'm just gonna melt under that sun, so gonna wait in the car. Sure. jó. Akkor beszállás. I really thought you'd stand me up again. I thought Bully would have to ride shotgun. Get your pants on. Bully is a fantastic shot. Fire up your engine. He is. 30 seconds and counting. 30. You hear me? Ignore him. Luigi tries to get in people's heads.
So next time I actually don't make what's it, up? there's duct tape in Just the wanted trunk. to wish you Just luck! saying. Thanks! Belétek is. 3, 2, 1! Tűnj már az útból. Hoppá! Hoppá, hoppá, hoppá. Azt mondták, hogy izé. Ja, várj, figyelni kéne, hogy merre megy az útszakasz, mi? Az útvonal. Azt mondták, hogy itt nincsenek szabályok. Jó kis Mad Max-es történet. Sárral, meg mindenne, meg homokkal. Füsttel, krómmal, minden egyébben. Ja jó, erre is jó volt, oké. Remélem, hogy erre is jó volt. És nem hagytam ki az ellenőrző pontot. Elvileg még elsők vagyunk, úgyhogy nem hagytuk ki. Meg most így, ahogy látom ezt a sárga vonalat, tudjátok milyen színűre csinálnám én? Vörösre vagy valamire, ami jobban látható. Mert ez a sárgás így a lemenő napfénybe, basz meg homokvihar. Ezt jól látom. Sandstorm, careful, B. Jó, hát maga vagyok az óvatosság. Az más később kurván nem látok semmit. Na így már jobb. Így már jobb a helyzet. Már jobban látom a sárga útvonalat. Menj odébb! Elizabeth, tudom, hogy úgy tűnhet, mint... Jó, majd elolvassuk. Bocsi, most éppen verseny van. Mondjuk most egyenesben vagyunk. Tudom, hogy úgy tűnhet, mint ha segíteni próbálna, de kérem, hogy hagyjon inkább magunkra, különben a dolgok rosszul alakulhatnak vissza, és kérem, kerüljön bennünket, már pedig már eddig is eleget tett, és blokkolva vagyok. Akkor lehet, hogy nem lesz már folytatása annak a történetnek. Nem lehet tudni, mindegy. Jó, ennyi volt a homokvihar. Legalábbis remélem. Szóval 35-ből akkor lassan végzünk. Túl vagyunk a versenynek a 2/3-ánál. Biotechnikai lakások, az igen. Elsők vagyunk? Ja, elsők vagyunk, jó van akkor. Az anyátokat. No, mindjárt vége lesz. Nem a végén kéne elkúrni. Claire, előrefele kéne. Remélem utol tudom még érni. Igen, ezt kéne lőni. Az igen. Húzzál már el előlünk! Ne kúrjál fel, hogy...
Itt csesszük el a legvégét. Na végre, köszönöm. Hát épp hogy csak. Drive up to the finish line. Kicsit azért tüzel a mi autónk is. Épp hogy csak túlélte. Hogy nyomom? How am I doing? You're too wide around corners and slow down the last straightaway, but I'm nitpicking. So, no regrets putting me behind the wheel. Not yet. Na. És az előző pilótád jobb volt, mint Last én? driver was better than I am? He was. A good husband. An amazing wheelman. Miatta csinálod? So you're racing for him? He adored this shit. Had a keen mind for machines, unmatched. He could talk to him. When he got behind the wheel, it was like he fused with it. But just him. No implants. Well, you say we win this for him? I'm counting on you. You want a lift to my garage? Ja, Sure, thanks. Let's go. ez jó lenne, hogyha eldobnál. Na, van ott úgyis egy ilyen gyors utazópont. Wow. Nem beszélgetünk? Akkor nem beszélgetünk. 3,5 kilométert meg azért nem várunk ki, hogy levezessen. Hanem akkor ugorjunk. Köszi. Na. Akkor, amíg várjuk itt ugye a halálos iramnak a következő fejezetét, addig megpróbálom felhívni ezt a fickót. Aztán, hogyha nem megy, akkor megyünk ide, és a River Ward-dal megcsináljuk ezt a dolgot. Én próbálkozok, igen, hívni ezt az akárki csodát. Most van ilyen 7 óra környéke. És hát fél 8. Cseszik felvenni a telefont, jó. És hát nem jó. Találkozz River Ward-dal. Este. Nem tudom, ez estének számít? Remélem, hogy annak számít. Jó. Találkozóhely. Pillanat türelmes srácok, lányok, csak éppen telefonom van.